Mapis most már alaptérképek előállítására és kiszolgálására is képes. A Mapis platform egy szerver alkalmazás, amely a leggyakrabban szükséges térkép alapú szolgáltatásokat képes nyújtani, saját szervereken üzemeltetve. Ilyen szolgáltatások többek között az útvonaltervezés és a térképszolgáltatás, amelyekre tetszőleges alkalmazás fejleszthető, az itt bemutatott alkalmazás csupán egy példa. A platform közvetlen felhasználói azok a fejlesztők, akik térképet és térkép alapú szolgáltatásokat építenek az alkalmazásaikba, és ezeknek a szolgáltatásoknak az üzemeltetését szeretnék saját kézben tartani. Ezek az alkalmazások a háttérben kéréseket intéznek a platform webszolgáltatásaihoz, amelyekre nyers adatok formájában kapnak választ, lehetővé téve azok tetszőleges célra történő felhasználását. Ezek az adatok tipikusan valamilyen térbeli geometriát írnak le, mint például egy útvonal, és gyakori elvárás ezen adatok térképi megjelenítése. A megjelenítéshez használt térképpel szemben praktikus elvárás, hogy pontosan azt az úthálózatot és az úthálózatnak pontosan azt a verzióját ábrázolja, mint amit a platform összes szolgáltatása használ, például amin az útvonaltervezések történnek. Ezért előnyös és kényelmes, hogy mostantól térképszolgáltatás is elérhető közvetlenül a platformon, ezáltal egy kompakt és integrált megoldást kapunk térkép alapú alkalmazásaink fejlesztéséhez. A platform működéséhez kizárólag egy úthálózat vektoros leírását szükséges biztosítani, ami általános felhasználási céloknál származhat külső térképszolgáltatótól, de speciális esetekben lehet egyedi saját készítésű úthálózat. Mapis a megadott úthálózat felhasználásával automatikusan előállít minden olyan adatállományt, ami szükséges az útvonaltervezéshez, a térképszolgáltatáshoz és a platform összes további szolgáltatásának a működéséhez. A térképszolgáltatáshoz vektoros térképcsempék kerülnek előállításra Mapbox Vector Tile adatformátumban, az OpenMapTiles adatsémát követve, amelyek modern és széles körben támogatott technológiát, így mobil és webes környezetben egyaránt könnyedén megjeleníthetőek. A térkép pontosan az általunk megadott úthálózatot ábrázolja, és minden más térképi elem, azaz például a különféle felületek, helyek és adminisztratív határok az OpenStreetMaps adataiból származnak. Jó útvonalat mindenkinek!